Ezúttal nem egy újabb beruházás miatt vannak földmunkák Sátoraljaújhely határában, ám hasonlóan fontos feladat miatt dolgoznak munkagépek az egykori torzsási szeméttelepen. A Zempléni Hulladékgazdálkodási Önkormányzati Társulás sikeres pályázatának köszönhetően a hegyaljától hegyközig 37 település szeméttelepét számolják fel, és ebben a két Sátoraljaújhelyi lerakó is benne van. Nagyon jól körülhatárolható módon le fogják zárni, felülről egy nagyon komoly vízzáró réteget kap, hogy ne tudjon bemosódni a talajvízbe az esetleges szennyeződés, és úgynevezett figyelő kutakat is képítenek majd, amivel folyamatosan lehet mérni, nézni azt, hogy mozog-e valamerre a talajvízben a szemét lerakásából adódó bármi szennyeződés. A figyelő kutakra azért is szükség van, mert a zempléni vízbázis egyik területe a torzsáson van. Szerencsére eddig sem volt gond az ivóvíz minőségével, de ezzel a beruházással a lehetőségét is kizárják annak, hogy a valamikori szeméttelepről visszamaradt hulladék szennyeződést okozzon. A vízbázist a következő generációknak meg tudjuk őrizni, tehát egy olyan szigetelés történik majd a valamikori szeméttelep felső részén, amelynek az eredményeképpen szennyezés nem történhet a következő 30-50 évben, legalábbis előre részéről a térségnek nem. És ez egy nagyon fontos feladat, tehát nem magában jó dolog, hogy rekultiváció történik, bár az sem kis dolog, hanem a cél, hogy ebben a rekultivációban mit zajlik, a vízbázisunkat őrizzük meg. Ez nem látszik belőle, de egyébként így van. A lerakókat nem egyformán kezelik majd a munkálatok során. Egy részüket teljes földcserével számolják fel, felszedik a felhalmozott hulladékot és beszállítják a Bodrogkeresztúri telepre. Ide tartoznak a kisebb szeméttelepek. A két programból összesen 16 ilyen földcserés rekultivációt terveznek. A másik esetben ilyenek például az újhelyi lerakók is. A felszedett földet felhalmozzák a lehető legkisebb helyre, és olyan fedőréteget tesznek rá, ami megakadályozza a bemosódást, a további szennyeződést. Ilyen eljárással 21 területet állítanak vissza.